Mi is ugyanolyan emberek vagyunk. A férfiaknak mi azt adjuk meg, amit otthon nem tudnak megkapni. Ha nem keresnék a lányokat, akkor nem lennének. De mivel keresik folyamatosan, mindig is voltak és mindig is lesznek lányok. Mi ugyanúgy egy szolgáltatást adunk, mint a többiek. Tehát az, hogyha valaki egy pékségben dolgozik, kenyeret árul. Én szexmunkás vagyok, én a testemet árulom. De attól, hogy a testemet árulom, nem a lelkemet adom oda. Je t'aime, oh oui je t'aime, ma déesse dans ma reine, amène-moi dans ton paradis, que vienne en moi ton Saint-Esprit, j'appelle ta grâce, Sainte Mère. Én nagyon nehéznek tartom azt, hogy a szexmunkásokat bármifajta módon általánosítsuk. Én azt gondolom, és én 10 éve dolgozom az Egyesülettel, hogy a szexmunkások pont olyan rétegzettek, mint az egész magyar társadalom. A magyar társadalomnak a prüdériájáról beszélünk, és ezt nem szabad figyelmen kívül hagynunk. Elítéli, de aztán lehet, hogy ő is megfordul ugyanazokba a körökbe. Aki először hallja, az megrökönyödik. Utána azt szokták mondani, hogy hát elfogadjuk, hát persze, hát az se lesz, amit akarsz. De persze megvetik. Hát látom a szemükbe. Sokan megvetik a szexmunkásokat, de viszont sok a vendég is, tehát van is rá igény, kereslet. Nem is értem, hogy miért támadnak minket, hiszen nem lát bele senki ebbe az egészbe, csak aki benne van. Szerintem az emberek abban vannak eltévedve, hogy nem tudják, hogy milyen férfiak járnak a lányokhoz. Mert minket lányokat így a társadalom perifériára sorolnak minket, és azt hiszik, hogy ugyanezek a kaliberű férfiak járnak hozzánk. A középréteg jár például én hozzám, ügyvédek, orvosok, üzletemberek. Nekem egy barátnőm volt a úgynevezett régi 8. kerületben valóban szexmunkás. Nekem semmi közöm nem volt a civil élethez. Idő kellett, amíg kiismertem magamat ebbe a dologban. Kérdőíveket készítünk, amiket kitöltettünk velük, abból látjuk az ő problémájukat. Tehát, hogy mi az, amivel valóban segítséget tudunk nekik nyújtani. Egészségügy, oktatás, a szociális ellátás, jogsegélyszolgálat, munkavállalói érdekképviselet. Mindent felvettünk a palettára, ami egy szexmunkás életében probléma lehet. Keresünk neki albérletet, segítünk neki önéletrajzot csinálni. Ha nincsen e-mail címet csinálunk. Gyermekelhelyezés, vállástól kezdve öröklési kérdéseken át. De ugye, ami a szakmához kapcsolódik, ugye az, ami a legjelentősebb, hogy közterületen a rossz helyen való felajánlkozás, ugye a tiltott kéjjelgés szabálysértése, lakásokban pedig ugye az ide vonatkozó magyar sajátosság, hogy ugye nem bérelhet senki sem szexmunka céljából lakást, a szerződésekkel, a bérleti szerződésekkel való problémák, ugye ezek a legáltalánosabbak. Nincs olyan terület, amiben az Egyesület ne nyújtana segítséget egy szexmunkásnak. Jogi dolgokban, emberi dolgokban, ha kiborulok és felhívom az Ágit, hogy Ági, teljesen magam alatt vagyok, és segíts és mondj valamit. De pszichológus is egyben az Ági, mert tényleg nagyon sok mindenben segít. Lehet ide jönni, bármilyen problémám van egy ember, aki meghallgat, és aki fog tudni nekem segíteni. Écoutez-moi, faut qu'on parle. Részt veszek abban, hogyha személyes megkeresés van, akkor ügyfelek meg tudok segíteni. Van egy utcai megkeresés, illetve a lakásban dolgozó lányoknak a megkeresése, ez történik telefonon, vagy e-mailen, bejön, mondjuk Melissaként bemutatkozik, tehát nem kérdezzük a saját nevét, meg szoktuk beszélni, hogy hol dolgozik, tehát melyik kerületben, lakáson, hányan dolgoznak együtt, milyen a környezete. Apró dolgokra hívjuk fel a figyelmet, vagy hogy például másik lakásban milyen
biztonsági eljárásokat követnek, tehát hogy engedem be a vendéget, van-e kamera a lakásból, tehát én apró dolgokat meg szoktunk beszélni velük. Illetve persze óvszert szoktunk adni. Az a tapasztalat, hogy a lakásban dolgozó lányok nagy többsége nem jár el, illetve nem megfelelő helyre jár szűrésre. Ez egy szabadáras szűrés, ezt minden bőr- és nőbeteg gondozó saját maga szabja meg. Mi szoktuk ajánlani a mi doktornőnket, ahol a legolcsóbb a szűrés, 20 000 forint 3 hónapra. Kecskeméten van, azt hiszem a legdurvább 60 000 körül. Nálunk elsősorban az igazából az utcán álló lányok fordulnak. Igyekszünk ahhoz alkalmazkodni, hogy amikor viszonylag kialudták magukat, és még nem mennek el dolgozni, akkor fogadjuk őket. Vannak olyan lányok is, akik azért jönnek, mert tényleg kíváncsiak arra, hogy egészségesek-e, igyekeznek valamennyire odafigyelni az egészségükre, de vannak olyanok, akik mondom, a kényszer miatt jönnek. A törvény 5 vizsgálatot ír elő, ez a HIV, a szifilisz, a klamídia, a gonorrea, hepatitis B. Ez a 3 havontai gyakoriság arra elég, hogy valamelyest legalább kordába tudjuk tartani a nemi betegségeket, mert nyilvánvaló, hogy amint innen kiteszi a lábát a lány, és mondjuk egy védekezés nélküli aktust folytat, már az első alkalommal összeszedheti akármelyik betegséget. És hát önmagát megkiteszi annak, hogy ezek a fertőzések a későbbiek során számos szövődménnyel járhatnak. Tehát sokan vannak, akik védekeznek, de meggyőződésem, hogy olyanok is viszonylag sokan vannak, akik nem. Amiben én belefolytam, az amiatt, hogy én tudok angolul beszélni, meg tudok németül beszélni, az általában a szexmunkásoknak a külföldi esetei. A másik oldala, ami inkább ilyen adminisztratív, jogi jellegű, az az, hogy a rendőrök elkapták, és akkor például ezt kijárni, ügyvédekkel, civil szervezetekkel felvenni a kapcsolatot, hogy mit lehet ilyen esetben tenni. Mi vagyunk az egyetlen, aki tényleges, valódi segítséget tud nyújtani, és nem azt mondja, hogy fel kell hagynod ezzel az életmóddal, és ilyen hosszú távú problémaanalízisbe megy bele egy ilyen rizikós szituációban, hanem azonnali, akár elszállásolást, akár tényleg ilyen más shelterekbe küldést, pénzügyi segítséget, hogyha arról van szó, ruhákat. 2011 elejétől, márciustól van egy amszterdami szervezet, aki támogat minket, ők a Mama Cash, akik különböző női témákban adnak adományokat az egész világon. Nagyon kevés magántámogatónk van, ami magántámogatás az általában adomány, tehát a tárgyadomány, óvszerek például az utóbbi 2 évben egy sokkal erősebb hálót próbálunk kiépíteni azzal, hogy van egy egyesületi újságunk, egy hírlevelünk, a Hetérek, és ezt az újságot nagyon nagy számban terjesztjük. Ott vannak az elérhetőségeink, ott van a jogászunknak az elérhetősége, a könyvelőnknek az elérhetősége, illetve az ági mobiltelefonszáma. Maga a szexmunka, mint tevékenység, elismert legális tevékenység. Máshova nem sorolt egyéb személyi szolgáltatások közé tartozik. Regisztrálva nincsenek. Maga a kiváltás ugye innentől kezdve, hogy már nem kötelező az igazolvány, nem kerül semmibe. A havi költségek vannak, de mindenféleképpen egy kezdővállalkozónak a minimálbér után meg kell fizetni a járulékokat. Amikor kliens jön, akkor nyugtát állítanak ki. Át szoktuk beszélni, hogy milyen költségeket számolhatnak el a tevékenységükkel kapcsolatban. Akkor 4 évente szokták elhozni hozzám az anyagot, ami alapján kiszámoljuk, hogy mennyi SZIA-t kell nekik még fizetni. Voltam már több ellenőrzésen is. A járulékbevallásaikat szokták nézni, hogy azok megvannak-e, a bizonylattolási rendszerük megvan-e, tehát a könyvelés, adóbevallás, ilyen ellenőrzés volt már igen több lánynál is. Maga a tevékenység gyakorlására nincs tiltás, csak az, hogy hogyan és hol végezheti, vannak korlátok. Ez a fajta tevékenység nagyon minimális költséget
engedélyez. Tehát ha a diszkriminációra lehet beszélni, akkor ezen a területen lehet, ugyanis még egy bármilyen más vállalkozó ingatlan bérleti díjat el tud számolni, ahhoz kapcsolódó költségeket el tud számolni, addig ugye ehhez a tevékenységhez ilyet nem lehet. Költségként még ugye elszámolhatják az olyan hirdetéseket, ami nem törvénybe ütköző, elszámolhatják költségként a telefonszámlájukat, ugyanúgy, mint más vállalkozó. Ha netán úti költség merül föl, akkor az úti költséget is elszámolhatják, taxiköltséget vagy saját gépjármű használatot, elszámolhatják a járulékaikat költségként és a könyvelési díjat. Olyan 6 óra körül este nekiindulunk, és akkor körbejárjuk az utcán. Mindenhol, amerre vannak lányok, és akkor ez addig tart, ameddig tart. Tehát, hogy nem mindig van célja annak, hogy megyünk. Ez azért van, mert hogy tudatosuljon bennünk az, hogy rendszeresen megjelenik az Egyesület, és attól függ, hogy milyen szezon van. Ugye, ha tél van és hideg van, akkor forró tejet viszünk, a nyárban, és ezek a nagyon meleg nyári napok, akkor nem csak este szoktunk menni. Itt nincs olyan, hogy most délelőtt, délután, vagy este, vagy éjszaka van a csúcsforgalom. Itt mindenki úgy megy ki dolgozni, ahogy neki jó. 8:45, most érkeztem 5-10 perccel, egész nap teszem a dolgomat, takarítok, főzök, mosok, a gyereket ellátom. Hazamegyek hajnal 3 óra, 4 óra, pihenek reggel 8, fél 8, 9, így egyközt, és akkor így. Van az utca, van a lakás, vannak az eszkortok, akik ugye csak címekre és szállodákba járnak ki, vannak a nightclubosok, és hát van a luxus szexmunkás. Ők ugye nem vallják magukat szexmunkásnak, de hát azt gondolom, hogy nem igazán van különbség mondjuk egy utcán dolgozó szexmunkás szolgáltatása és egy luxus szexmunkás szolgáltatása között. Mi utcán dolgozunk, és ott teljesen más körülmények vannak az utcán, mint lakáson, bárba vagy. Tudom, mi. És ott nagyobb a bűnözés is az utcán. Volt már rá precedens, hogy én is kaptam. Hát a bár azért jó, mert ott ha elmegyek a vendéggel, letusolok, ezek azok. Azért kint az utcán az nem mindig adatot. Ha belegondolunk abba, hogy most éppen szikrázóan süt a nap és jó idő van, de lesz majd -17 fok, és bizony a szexmunkások akkor is az út mellett fognak állni. Amikor azért vannak a -10-15 fokok, szóval ezt nem lehet ám büntetlenül megúszni. Nem olyan álomvilág ez. Azért veszélyben van az ember. A legnagyobb szerintem, hogy elvisznek, és nem látok soha embert, megölnek. Hát igazából én mondjuk megválogatom, hogy kivel megyek el. Szóval azt azért az ember már látja, amikor megáll. Parkolónál tovább én nem is megyek üzletbe. Szóval bármi van, ott el tudok szaladni. Ha meg szállodába megyek, akkor csak kifejezetten van egy szálloda, akiket én ott ismerek, a panziósokat, és csak oda megyek, sehova máshová. Csaj sokáig csinálja ezt a dolgot, akkor van egy szűrője, van egy kis radar, amit kitesz, és tudja, hogy kit engedhet föl a lakásba, kit nem engedhet föl. Ki az, aki elvárja azt a lánytól, hogy csöndbe legyél, csináld a dolgot, tehát ez a nagyon-nagyon ritka. Tehát az esetek 1%-ában, a 99% pedig ez a beszélgetős, lelkizős, inkább az emberséget nézi a lányban, és ő is azt várja, hogy a lány az embert lássa benne. Jó szexmunkásnak az alapvető, az első dolog az, hogy diszkrét legyen, másodlagos dolog az, hogy jó színész legyen, tehát el tudja hitetni a partnerével azt, hogy ő ezt mennyire élvezi, még ha nem is esetleg akkor is. Legyen odaadó, készséges, kedves. Ez egy nagyon nagy áldozat egy ember részéről, amikor azt mondja, hogy ugye az én testem az én váram. És arra nagyon vigyázni kell. De hogy tud az ember úgy vigyázni a legféltettebb dolgára, amikor azt ki kell tenni a köznek? A legnehezebb része a munkámnak? A készenlét.
Tehát a rendelkezésre, a non-stop rendelkezésre állás. Hát ez nem igazán lehet hozzászokni, csak hozzáedződni lehet ez a munkához. Azért éhen nem lehet halni, de azért gyötrelmes azért néha ez is. Hát én nem találom ezt nehéz. Már úgy nehéz, hogy hát az odafigyelés, meg az állandó koncentráció, vagy hogy mondjam, mint maga a vendéglátás, tehát egy olyan fajta munkát képzeljetek el. De én megmondom őszintén, hogy ezt valahol élvezem is, vagy élveztem is, mert én szeretek emberekkel foglalkozni. Úgy szórakoztatok, hogy közben ott hagyja az összes pénzét, és ez neki tetszik. Nagyon szeretek ismerkedni, nagyon szeretek beszélgetni, életsorsokat megismerni, és ez a munka azért lehetőséget ad rá. Nem feltétlenül mindenki, csak a szex véget jön. Van, aki csak beszélgetni akar. A vendégek nagyon nagy része nem a szex miatt jön, hanem azért, hogy meghallgassák őket. Hogy valaki törődjön velük, hogy valaki megsimogassa egy kicsit a lelküket. Fel kell ismerni, hogy ez egy társadalmi igény egyik oldalról, másik oldalról pedig egy szegénységi kérdés, egy megélhetési kérdés, amit ugyanúgy kell szabályozni az én véleményem szerint, mint minden más szakmát. A férjemtől eljöttem, elváltunk, ott maradtam egyedül egy gyerekkel, albérletbe, pénz nélkül, munka nélkül, és nem volt más. Én ezt már abba hagytam egy évre, tavaly elmentem taxizni. Csak volt egy autóbalesetem, és akkor most abba hagytam, a kocsim tékás lett, úgyhogy hát jövőre szeretnék megint visszamenni taxizni. Mindig jön valami, ami miatt ne hagyd abba. Na most, hogyha megszoksz egy bizonyos színvonalat, ami nem tehát nem luxoriról beszélek, hanem csak arról, hogy nem kell nézned, hogy melyik sajtot fogod levenni a polcra, amikor a boltba vagy. Mert onnantól kezdve, hogyha belekerülsz egy ilyen dologba, és megtapasztalod azt, hogy milyen könnyen és úgymond élvezetesen lehet pénzt keresni, onnantól kezdve egy örök talon van a kezedben. Most inkább menjek el egy munkahelyre dolgozni, ahol a főnökön fog piszkálni, a főnökön fog ugráltatni, és a főnökömnek vagyok kiszolgáltatva, vagy így dolgozzak sokkal több pénzért, és én vagyok a magam ura. Teljes kilátástalanság, teljes nihil, elég idős voltam, 46 éves, nem 45, és nem volt semmiféle munkalehetőség egy kisvárosba. A kisebbik fiam még középiskolába se járt, akkor ment volna középiskolába, és akkor kaptam egy ajánlatot, hogy mehetek egy bárba táncolni, és akkor elmentem. Anyagi helyzetemet is megoldotta, megadott egy szabadságot. Hát most már 13. éve lesz. Most éppen ott tartok, hogy a régi vendégeimet, hogyha megjelennek, akkor őket fogadom. De inkább fiatalok, mert kíváncsiak az idősebb hölgyekre. A gazdasági válság óta nagyon sok új szexmunkás került be. 40-45 fölött sorra jelentkeznek, akik most kezdték el 1-2 éve. Hát a megélhetési prostitúció az, ami dívik ma Magyarországon. Tehát, hogy emberek már arra vetemednek, hogy áruba bocsássák a testüket azért, hogy a mindennapjaikat megélhessék. Úgy, ahogy azt egyébként tisztességes munkával kellene tudni megélni. A tisztességes munka alatt értem azt, hogy a társadalom által elfogadott hétköznapi megélhetés. Vidéki lány vagyok, és itt Budapesten egyedül kellett érvényesülnöm, tehát nekem fontos volt az, hogy egyedül is ki tudjak jönni a pénzemből. Találkoztam olyannal, aki azt mondja, hogy én el akarom végezni az egyetemet, a főiskolát, aki vásárolt magának 27 milliói egy lakást, 10 milliói egy BMW-t. Ő neki ez volt a célja, a vágya, amikor szexmunkás lett. Talán ez az én számból furcsa, de valahogy szabadosabb lett a világ. Ma már nagyon sokan azt mondják, ezt magam is hallottam, nem mindegy, hogy minden áldott nap ingyen kefélek valakivel, ma szórakozó helyen megismerkedés után, vagy egy Isten 3-szor pénzért. Egy olasz városba éjszakai razia folytán, egyetlen olasz városba 500 magyar szexmunkást állított elő a rendőrség. Mondjon valaki számot, hogy vajon mennyien élnek
rendszeresen, vagy alkalmi szexmunkából. Nagyon erős lett az a jelenség, hogy a lányok kint dolgoznak külföldön. Éveken keresztül Olaszország volt egy slágerország, ma már ezt így nem lehet külön kihangsúlyozni, hogy melyik ország a népszerű, mert szinte minden országban ott vannak. 70%-ban vannak azok, akiknek nincs nyelvtudásuk, talán még annyit se tudnak elmondani, amiben a szolgáltatásuk kerül. Ami külföldön nincs stigmatizáció, ezt úgy fogják fel, hogy ez munka. Én ezt megtapasztaltam, és fantasztikus érzés volt az, hogy ahelyett, hogy el kellett volna magam szégyelni, nem is az, hogy kihúztam magam, de embernek tudtam magam érezni. Meg össze-vissza hazudoznom kell. Tehát milyen élet az, ahol hazugságban kell élni? Érzem a szavaikból, hogy pszichésen ezt nagyon nehéz kezelni. Borzalmas. Róla mindenki tudja, hogy hát nagyon finoman fogalmazva, mennyire nem vagyok híve a drognak. Ezzel együtt mindig hozzá szoktam tenni, hogy ettől ugyanúgy osszátok meg velem az ilyen jellegű problémáitokat is. Nagyon kevésről hallottam, aki heroinhoz nyúlt volna. Inkább gyorsítók vannak, ami képessé teszi őt mondjuk arra, hogy mondjuk 36 órát dolgozzon egyfolytában. Mi, amikor megalapítottuk ezt az egyesületet 2000-ben, mi magunk is úgy gondolkodtunk, hogy női szexmunka. Egészen addig, amíg 2003-ban a férfi szexmunkások kerestek meg bennünket, és azt kérték, hogy szeretnének ők is az egyesülethez tartozni, hiszen ők is vannak, léteznek, és nekik is vannak problémáik. Férfiak, mondjuk akik például nőknek nyújtanak szolgáltatást, férfi, aki házaspárokhoz száll be harmadiknak, és persze olyan szexmunkások, akik férfiként férfiaknak nyújtanak szexmunkás szolgáltatást, vagy pedig transzvesztitek. És bizony elég sokan vannak. A társadalomnak a hozzáállása is egy férfi szexmunkáshoz sokkal rosszabb, mint egy női szexmunkáshoz. Pont egy transzvesztita mesélte, hogy hát egy vendége egyszer nem talált fel, és kiment a folyosóra, és hát már ugye női ruhában volt, és a szomszédja meglátta, és 10 percen belül az egészhez tudtam. Annyira ellenséges lett vele szembe a ház, hogy egy héten belül el kellett költöznie. Nagyon sok olyan dolog történik egy szexmunkás életében, amikor megalázzák őt. Tehát nem biztos, hogy ez nem fizikai. Megalázódik azzal, hogy a pénzért nem biztos, hogy meg tudja válogatni a vendégeit. Azon kívül tényleg ki van téve rengeteg kiszolgáltatottságnak az időjárástól kezdve a rendőröktől, a vendégektől, ha kiderül a családjába. Mi mindig azt mondjuk, hogy jobb, hogyha több lány dolgozik egy lakásban, jobban odafigyelnek, hogyha az utcán is, hogy milyen autóba ülnek benne, és ami a legfontosabb, hogy az ösztöneiket ne nyomják el. Túl van misztifikálva szerintem, hogy mindenki azt mondja, hogy rá vannak kényszerítve, meg rá vannak, meg jó, hogy nem korbáccsal verik őket, hogy ott, szóval ez azért nem így van. Biztos van ilyen is, gondolom, de én magam nem találkoztam ilyennel. Se a családi hátterem nem volt olyan gyereknek, nem nevelkedtem intézetbe, úgyhogy nem voltam rászorulva, hogy én ezt csináljam. Azt nem fogadjuk el, amit általában próbálnak a társadalom fejébe súlykolni, hogy a prostituáltak 99%-a kényszerítve és erőszakkal lesz szexmunkás, mert először is, aki kényszerítve és erőszakkal
kerül be, azt nem nevezzük szexmunkásnak, hiszen az egy áldozat. Mindig felvetődik egy vitában, hogy amikor én azt mondom egy lánynak, hogy neked stricid van, ő pedig azt mondja nekem, hogy az nem strici, hanem az az én férjem. Van tőle 2 közös gyerekünk, és én dolgozom, és neked ahhoz semmi között, hogy mi, hogy ezt egyezkedtünk meg. És ha én erre azt mondom neki, hogy igen, de tegnap előtt is megvert, és a combodon ott van a fold, mert beléd rugott. És más családban még nem hallottál ilyet. Erre azt mondja az ember, hogy jó, de akkor te kényszerítve vagy. Nem, ő nincs kényszerítve. Külön kell választani, hogy mi mit gondolunk, és mit gondolnak maguk a szexmunkások. Nekünk is az a feladatunk, és a társadalomnak is, hogy akik valóban kényszerítve vannak, azokon segítsünk. Sok esetben más szexmunkások is szólnak. Ők sokkal jobban látják, mint mi, akik mondjuk egy adott útszakaszra kimegyünk és kint töltünk 1 órát vagy 2 órát, ők nap mint nap egymás mellett vannak. Meg azért magunk is észre szoktuk venni. Na, észre szoktuk venni például abból, hogy ha megállunk beszélgetni, akkor nagyon fél. Na, van, aki azt mondja, hogy neki nem szabad beszélgetnie. Hát akkor rögtön adódik az, hogy a környezetében álló, mellette lévő lányokat akkor rögtön megkérdezzünk, hogy mit tudtok róla, mi van vele. Ma Magyarországon egy szexmunkás legutoljára a rendőrtől kér segítséget. A rendőr nem tekinti embernek a szexmunkást. Mindenféle megaláztatást, mindenféle ocsmány eszközt megenged magának a szexmunkással szembe. Hazaküldés, aminek még jogilag sincs a lehetősége, de hogy a rendőr úgy küldi haza a szexmunkásokat, mondjuk állnak 21 út mellett, végigmegy 20-szal a rendőrautóval, és a 2 oldalára kiabál ki a rendőr, hogy kurvák takarodó haza, mert akit fél órán belül itt látok, azt beviszem. Úgy igazoltatja a szexmunkást, hogy a rendőrautó direkt a Járdaszigettől 1 méterrel bejjebb áll meg, és kéri a szexmunkástól a személyigazolványt, és azt, hogy át tudja adni, kénytelen lelépni az úttestre, mert odáig nem ér el a keze, és akkor a rendőr azt mondja, és akkor itt van 30 000 forint szabálysértési bírság, mert az úttesten álltál. Ezek a szabálysértési eljárások, amik a közterületi dolgozó szexmunkások ellen indulnak, ezek igazából a szexmunkásoknak a kisebbik részét érinti. Talán ők vannak jobban kitéve az ellenőrzéseknek, sőt biztos. Mert azért a szobán nem tudom, hogy zajlanak az ellenőrzések, de az út mentén oda megy a rendőr és kéri a papírját. Budapesten szívesebben alkalmaznak első alkalommal is szabálysértési eljárásban figyelmeztetést, alacsonyabb összegű pénzbírságoknak több sora is jöhet egymás után, majd ezt követheti végül alacsonyabb tartalmú, majd hosszabb tartalmú elzárás. Vidéken sok helyen előfordul, hogy már első alkalommal elzárással sújtják a szexmunkásokat. Állnak a lányok, akkor hozatják a konténert, és akkor telepakolják, összeszedik a szemetet, belepakolják, megtelnek a zsákok, bekötik a szájukat, van egy hely, ott összegyűjtik kupacba, és amikor már nagyon sok van, akkor elszállítatjuk. De hát ez nem az én dolgom lenne. Mondjuk, amikor a szexmunkás háta mögött le van rakva 2 teherautói lakásfelújításból származó sit, akkor a szexmunkás kap a szemetelésért egy 30 000 forintos pénzbírságot. Kapjuk a büntetéseket folyamatosan, mert olyan 2 hete azért kaptam 5000 forintos csekket, mert hogy eldobtam egy csekket. Álltunk, kijöttek, megbüntettek, bevittek, 150 000 forintos pénzbírság, meg 4 óra hosszát ültünk. Mennyi lett a bírság végül? 3 millió. És akkor ezt nem tudtad befizetni? Hát ez képtelenség. Utána bekerültem a börtönbe 1,5 évre. Hát tanulópénz.
amikor egy szexmunkás kap a bíróságtól 150 000 forint pénzbírságot, akkor nem tudom, hogy a bíró mit képzel, hogy miből fogja kifizetni. A tiltott kijelgés az arra vonatkozott, hogy rossz helyen áll. Hol is eljön egy szexmunkás, miután az egyik oldalon megengedjük magunknak, hogy egy államban az önkormányzatok már 11. éve mulasztásos törvénysértésben legyenek, de még a másik oldalról azokat a szexmunkásokat, akik nem tudnak bemenni a nem létező türelmi zónában, azokat utómútfélen büntetjük. Hol van itt az igazság? Budapesten és más helyeken is azért több helyen bebizonyítottuk, hogy bizonyos területek védett övezeten kívüliek, erről van vagy bírósági papírunk, vagy pedig úgynevezett hatósági bizonyítványunk, és ezeken a helyeken ugye tömeges a szexmunkások megjelenése. A védett övezet az azt jelenti, hogy a közintézménytől 300 méterre, templom, óvoda, iskola, stb. Országúttól 100 méterre és főúttól 50 méterre. Azért azt szeretném hozzátenni, hogy nagyon jó térképésznek kell lenni. 10. kerületben mi láttunk olyan területet, ami védett övezeten kívüli. A 10. kerületi önkormányzatok kértünk egy hatósági bizonyítványt, amit ők kereken elutasítottak azzal, hogy a 10. kerületi önkormányzatnak nincs arról tudomása, hogy az védett vagy nem védett, tehát ez egy nevetséges dolog. Ha neki nincs, akkor hogy várja el, hogy az ott megjelenő szexmunkásnak legyen? Türelmi zóna Magyarországon egyetlen egy van kijelölve, ez év januárjában Tiszavasvári önkormányzata kijelölt egy türelmi zónát. Az, amit ők úgy gondolnak, hogy türelmi zóna, hát az emberi körülményekre alkalmatlan, hiszen egy sártenger, kivilágítatlan sártenger. Nincs út, amin oda jusson az az autó, amelyik igénybe akarja venni a szolgáltatását. De hát maga a szexmunkás sem megy oda, hiszen térdig áll a sárba. Kis Kunhalason megpróbálták a szexmunkások a legjobb tudásuk mellett betartani a törvényt, mert vásároltak maguknak egyenként saját ingatlanú tanyát, és ezen a tanyán volt vállalkozói igazolványunk, volt orvosi papírjunk, a tanya az a tulajdonunk volt, tehát, hogy mindent betartottak, ami a törvényben szólt, viszont irritálta a rendőröket, hogy a saját tanyájuk udvarán, mondjuk egy kivilágított dobogon ott álltak és táncoltak, hiszen valahogyan fel kellett hívni a férfiaknak a figyelmét, hogy hé, én itt dolgozom. És hát bizony addig nem is nyugodott a kiskunhalasi rendőrség, ami több hónapos küzdelem után aztán ezt így sikerült megszüntetniünk, és újra visszaállították a régi rendet, bujkálva a főúton, ott dolgoztak a szexmunkások, mert az jobb volt. Listen to the fever of the glitter bomba. Listen to the tingle of the sweetest bomba. Shaking her toe, feel a drink of Peter's drum. I got a high strange feeling like a beaver bomb. Hát először is 99-ben tették legálissá a szexmunkát, előtte bűncselekmény, szabálysértés volt, 3 évig, és előtte pedig bűncselekmény volt, amiért börtönbe lehetett jutni. Ezredforduló jogszabályalkotását az a filozófia hatotta át, hogy tudnélik ugye a prostituált áldozat. A gondolat második része pedig az, hogy én úgy tudom megmenteni a prostituáltakat, ha én azt valamilyen módon szabályozom azt a tevékenységet. Nem azért kell őket legitimálni, mert én szeretem a prostitúciót, mondja ezt egyik holland kriminológus, hanem azért kell legitimálni, hogy lássa az állam őket. Egyrésztről ugye legitimálom a prostituáltat, miközben teljesen elszigetelem a külvilágtól, arra tekintettel, hogy ugye a New York-i Egyezmény mindenfajta őt segítő magatartást kriminalizál. Az úgynevezett New York-i Egyezményt ezt 1949-ben fogadták el,
és hát ez nem kimondottan a prostitúcióról szól ez az egyezmény, hanem az emberkereskedelemről és mások prostitúciójának kizsákmányolásáról szól. Mindamellett, hogy senki nem állítja, hogy a prostitúció az egy jó dolog. De hát ez az ő választása. Na most, hogyha ő így választ, akkor én azt gondolom, hogy az államnak ezt engednie kell. Vannak olyan országok, akik ugye a kényszert azt úgy értelmezik, hogy minden egyes szexmunkás az kényszer áldozata. Ugyanakkor sok államban a kényszer az csak kimondottan az erőszakos fenyegetéssel szexmunkára kényszerített embereket jelenti. Két pólus ebből a szempontból, az Európán belül Svédország és Hollandia. Svédországban a 21. század elején egy olyan szabályozást vezettek be, ami ugye a klienseket bünteti, a szexmunkások klienseit bünteti. Magát a szexmunkát azt nem kriminalizálja, ez azon a felfogáson alapul, hogy minden szexmunkás áldozat. A hivatalos statisztikák szerint a hivatalosan regisztrált szexmunkásoknak a száma az jelentősen csökkent, miután bevezették ezt a törvényt. Ugyanakkor ez egyértelműen annak is betudható, hogy itt ugye rejtőzködésre kényszerültek a szexmunkások, ugyanis nem akarták feladni a klientúrájukat, illetve ami azt gondolom, hogy még fontosabb, hogy kevésbé biztonságossá vált a szexmunka Svédországban. Tehát mivel ugye minél inkább rejtőzködni akarnak a szexmunkások, ezért kevésbé számíthatnak a rendőrség védelmére erőszakos kliensek esetében. Hollandia 2000-ben vezetett be egy olyan szabályozást, amely az addigi passzív toleranciával szemben bevezette az aktív tolerancia rendszerét, ami ugye arról szólt, hogy a szexmunkások, akik ugye felnőttek és ebbe beleegyezésüket adják, azok kiválthatnak vállalkozói engedélyeket, akár az utcán, türelmi zónákban, vagy akár olyan intézményekben gyakorolhatják ezt a hivatást, ahol ez a hatóságok engedélyével rendelkezik. Ez a rendszer azért nem működik igazán tökéletesen, mivel Hollandia az egyik központja az illegális emberkereskedelemnek. Nyugat-Európában a fő probléma az illegális bevándorlás, tehát hogy hiába van szabályozva legálisan, egy illegális bevándorlóra nem vonatkoznak a szabályok. Alapvetően minden egyes területnek a szabályozására van szükség. Most annyit teszünk, hogy úgy nagyjából a közterületi felajánlkozás az szabályozva van, de sem a üzlet lebonyolításának a módja nincsen szabályozva, sem a kapcsolódó dolgok nincsenek szabályozva például. Az lenne a cél, és az Egyesület mindig azt mondja, hogy olyan szabályozást kell kialakítani, ahol a szexmunkás az tud dolgozni, biztonságban van, a hatóságok őt megvédik, hogyha valaki őket kizsákmányolni szeretné. Azt szoktuk mondani, hogy ezért nem nehéz megoldást találni, körbe kell nézni Európában. Nekem például nagyon tetszett kint Ausztriában eleve az a rendszer, amit csinálnak, hogy heti ingyenes orvosi ellátástól kezdve rendesen papírod van róla, tehát teljesen mint egy munka, adózol utána, stb. Lenne egy olyan ház, ami kamerákkal lenne tele, olyan emberekkel, akik vigyáznak ránk, fel lenne szerelkezve a házon dolgok, ahogy csengő, kamera, hogy folyamatosan megfigyelés alatt, hogy ne legyen semmi bántodás a lánynak. Egy pozitív példa, ami azt gondolom, hogy figyelemre méltó lehet Magyarország számára is, az Új-Zélandnak a példája. Új-Zélandon 2003-ban vezettek be egy olyan szabályozást, ami lehetővé teszi, hogy szexmunkások egyenként vagy csoportosan kiváltsanak egy engedélyt, és lakást béreljenek, és ott folytassák ezt a tevékenységet. Több ezer regisztrált szexmunkást tartanak nyilván ma Új-Zélandon. A Christchurch Egyetem végzett erről egy hatásvizsgálatot is erről a szabályozásról, ami azt mutatta ki, hogy jóval biztonságosabbá vált maga a szexipar. Csökkent az erőszakos bűncselekményeknek a száma. Maguk a szexmunkások is úgy érzik, hogy biztonságosabb az a tevékenység, amit ők folytatnak, és egyetértenek ezzel a szabályozással. Azt gondolom, hogy semmit nem szabad vakon követni. Ugyanakkor van egy olyan elv, amit mindenképpen követésre méltónak tartok, ez pedig az, hogy magukkal a szexmunkásokkal kell egyeztetni, magukat a szexmunkásokat kell bevonni azokba a döntésekbe, amelyek róluk folynak. Tehát a szexmunkás közösség, a szexmunkások szervezetei nélkül ne hozzanak döntést róluk. És hogyha ezt az elvet tiszteletben tartja az állam, akkor azt gondolom, hogy meg fogja találni a megfelelő szabályozást Magyarországon is.